Beülsz, vagy nem ülsz be? Mert akkor meg is állítod. Ja? Beledumálni. Ja, ne, nyugodtan, most ezt hagyjuk így benne? Mit? Hát kivágod, nem? Biztos, lehet, hogy meglátjuk. Így maradsz. Nekem minden. Ez a meglepetés ereje. Hello, sziasztok! Üdvözlök titeket a Airsoft játék tűzszünetben. Itt van velem Kerő Péter, illetve Halihó! Szabolcs is. Hello, Sziasztok! üdvözlünk, szia! A mai nap megbeszélünk pár érdekes témát, főleg a szervezők kapcsán. Szabolcshoz lenne pár kérdésünk, hogy amikor elkezdted ezt egészet, szervezőként mik voltak a nehézségek, illetve mik voltak a pozitív részek, hogy tudtad ezt az egészet felépíteni? Ez elég vicces kérdés, mert én az elején nem tudtam azt, hogy van olyan dolog, hogy Airsoft pályád van, hogy van egy Airsoft pályád, és van külön egy olyan dolog, mint játékszervezés. Én nekem ez így körülbelül fél éven keresztül, én azt hittem, ez a kettő, ez egy. De ez annyira teljesen külön világ, hogy ezt nem lehet elmondani. Nagyon nehéz, én ezt nagyon-nagyon tanulom, közel másfél éve, több-kevesebb sikerrel. Nagyon nehéz. Mindig próbálok arra figyelni, hogy az emberek tényleg úgy menjenek el, hogy mosolyognak és jól érezték magukat. Én, amit tudok, azt megteszek. Végigpróbálom a játékokat, minden játék kiírás előtt. Tehát valamikor az autókkal megyek kb. 15 kört a pályán, hogy tényleg elmegy ott, ahol el kell mennie, mert minden pici dolog számít. Tehát akkor áll össze az egész jó játék, hogyha minden pici apró dolog tökéletesen működik. Ugye nagyon fontos, hogy itt vagyunk a Harcosok erdejében. Az Inácsi pálya, ez nagyon közel van Budapesthez, úgyhogy a budapestiek, illetve a környékbeliek elég könnyen ide jutnak, és mióta van meg ez a pálya? Több mint egy éve, nem? Picivel több mint más éve nyílt meg, igen. Az a tapasztalatom, hogy én játékszervező vagyok, nekem nincsen pályám. Én mindig bérlem ezeket a pályákat, ezt a pályát ugye tőled bérlem, úgyhogy igen. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Viszont én azt látom, hogy senki ennyit pályával nem törődik, vagy hát nagyon kevesen, mint te. Tehát, hogy állandóan építed és fejleszted. Igazából nekem ez a munkám. Tehát, hogy én hétfőtől péntekig csinálom, építem, főkaszálok, amit kell, javítok. Hétvégén meg nyilván játék van. Hát akkor hétfőtől hétvégig csinálod. Hát konkrétan igen. Igen. Mindenki dicséri egyébként a fedezékeknek az elhelyezését, az épületeket, amelyeket felállítottál, ugye ezek egyáltalán nem léteztek, ezeket mind te hoztad létre. Van valami rutinod ebben, hogy kell ezeket felállítani, vagy pedig csak így megérzés alapján? Nem, végig úgy csináltam, hogy leraktam egy fedezéket, megcsináltam először a nagyobb hákúkat, a visszállókat, átnéztem a pályán, amennyire át lehet látni, hogy hol kell egy fedezék. Leraktam a fedezéket, utána jött a következő, akkor megint visszamentem és megnéztem, hogy erről az oldalról, hogy milyen a pálya, meg a túloldalról is. Ez elég sok játék volt azért, hogy ide raklap, oda raklap, akkor vissza. De igen, próbáltam úgy, hogy ténylegesen el lehessen jutni A-ból B-be. Csak az erdőben vagy, van egy kisebb mező, úgy mondom, hogy most már be van építve, de hogy tényleg el lehessen jutni, még a mezőn keresztül is el tudsz jutni az egyik hákúról a másikig például, mert úgy vannak a fedezékek kiépítve. Kifejezetten tetszik a pályán, most először vagyok itt ezen a pályán, és engem nagyon meglepett a sok különböző elem, a fedezékek, az elrendezés, hogy nagyon sokszínű, nagyon érdekes. Megérkeztem, és az első gondolatom adott, hogy mint ha valami fesztivál vagy rave party lennék, de ilyen pozitív az elszabdozora. De nekem abszolút, és mindenkinek tudom ajánlani, hogy jöjjön, mert... Azt is mondtad, hogy ez az egyik legkreatívabb benne megalkotott egyik pálya. legkreatívabb, amit eddig láttam, de egyszerűen nagyon Szinte még nem látod az egészet szerintem. Hát az egészet teljesen nem, de már azt a kis részét is, amit láttam, nagyon, nagyon elképesztő. Örülök, hogy tetszik. Mik a kihívások? Tehát mi az, ami... Minden. Na jó, Minden. Valami ilyesmire vagyok kíváncsi, hogy olyat mondj, ami mögé nem lát be át egy átlagos Airsoft játékos, ami esetleg izgalmas, vagy érdekes lehet. A pályaépítéssel kapcsolatban? Minden, tehát a fenntartás... Szerintem nem tudom, mekkora memóriakártya van benne. Kérdezek,
Neked azért olyan problémád nincs, Pesten több olyan pálya van, hogy bemennek oda illetéktelenek, és összeborogatják a fedezékeket, vagy esetleg felgyújtanak bizonyos pályarészeket, gondolom itt ilyen nem nagyon van. Hát nem, eddig nem volt, ennek a program. Ne is legyen. Igazából van kamera, van egy pár kamera elrakva, hál' Istennek autóval egy helyről tudsz bejönni a pályára. Kifele Az már viszont nem. olyan fanyomok, hogy igen, tehát hogy megpakoltad nyugodtan, Itt is van. csak akkor legalább szépen sorba, hogy majd hazabírja menni, de kifelé nem bírsz menni. Nagyon félek az ilyen dolgoktól, de Ugye az se titok, sőt, ez itt a reklámhelye, hogy van rendes büféd. Tehát nem csak üdítő van és kávé, ami nagyon jó, hogy van, friss, hanem meleg szendvicset is lehet kapni. vagy meleg éppen szendvics, hotdog, hotdog. Füst. füst, igen, van, az mindenféle mennyiségben. Tehát vannak még airsoft kiegészítők is, Tudsz hogyha úgy... HPA palackokkal tölteni, és még mindig kint vagy az erdőbe. Van jégkészítőgép is, bár az nyilván az nekem fontos, mert imádom a jeget. Jó! Igen, mikro, vízforraló, Ez nagyon szuper, tehát azért ez nem mondom, hogy egy pályán sincs, de hát nagyon ritka. Tehát ez egy nagyon, nagyon értékes dolog. főleg összerakom mondjuk avval a 14 hangszoróval, ami az erdőbe szét van szórva, plusz a világítások kint is, bent is. Azt tudom, hogy a hangszóró kábel az körülbelül 1,5 kilométer van elásva, Az komoly. úgyhogy Hány hangszóró van? Mit mondtál? 14. 14. Akkor van mivel riogatni a játékosok a testenket. Igazából még a kamera is hallanám, most bekapcsolnám csak a hátsó részt, mert tudom úgy kapcsolni, hogy bal oldal az erdőnek, jobb oldal az erdőnek, mind a kettő, plusz még itt elő is, és ezt mind külön tudom. Nagyon durvát szól. Hátul az Van-e erdő. valami olyan cél, ami még így előtted van, hogy szeretnéd megcsinálni? Nem, mint hogyha látnék valami hiányosságot a pályának. Tehát nem ezért kérdezem, hanem mert tudom, hogy állandóan építed a pályát, és hát ha még van olyan, ami még nem valósult meg. Az de- a baj, hogy már igazából tudom azt mondani, hogy álmodok sokat a pályával, és komolyan mondom, hogy ott nagyon jó ötletek jönnek, és így, és megmarad hál' Istennek, fölkelek reggel, és vagy leírom, vagy tehát, hogy jönnek az ötletek. Nem szeretnék semmit csinálni, szeretnék egy picit játszani, pihenni, családban lenni, de mindig jön valami fény, tehát hogy mindig jön valami, ezt most meg kell csinálni. Most a legutoljára ugye egy airsoft tankot szereztél be. Igen, nagyon, nagyon beteg, nagyon jó. Meg őt is, a kalózt. Azt még nem is láttam, azt nem tudtam, hogy az most ide tartozik, hogy ez hogy. Ide abszolút. Most nem elfelejtettem felrakni, de azért van fent ez a piros kis rúdol, és fel tudsz rakni egy karabét, és akkor mozog jobbra-balra fölle, és csináltam itt van a szék, vagy a pad, azt föl lehet rakni, mint csapatszállító, plusz lehet vele, most bementünk vele játszani, így random. Rosszul járt, aki hátul volt, mert mikor megkerültük a csapatot, elfelejtette a hátulját felcsukni, és csak kiabált. Nagyon fájt neki. De élvezik egyébként. Mind az öt autó működik. Hadra fogható. úgyhogy Várjál, tehát 5 autó működik a pályán? Igen. 5 autó? Mind Ah, az öt, igen. ez Mindegyiknek van Ez saját elég neve. kemény. 5 darab autóval. Csak nehogy egyszerre menjenek, mert akkor meg szörny crash lesz. Most van nyilván a pályának egy olyan része, vagy nagyobb része, ahol körbe tudnak menni az autók, szembe is tudnak egymás mellett úgymond. De most az a cél, amit csináltam fönt a HQ-on, megnéztétek, ott úgy lesz megcsinálva, hogy a toronynál be tudsz menni, kocsival végig, le a dombon, Aha. elmész a lenti HQ felé, és ott valahol Tehát temető körbe tudsz igen, menni. Aha. igen, abszolút. Az biztos, hogy az úgy lesz megcsinálva. Milyen visszajelzéseket szoktál visszakapni a játékosoktól általában? Én még nem, őszinte akarok lenni, én még nem hallottam olyat úgy elmenni innen embert, hogy azt mondta volna, hogy nem tetszik neki a pálya, nem tetszik neki amit én tudok nyújtani. Játék közben nyilván voltak atrocitások, de az mindenhol vannak. Én sokszor azt csinálom, hogy megkérdezem a játék, mikor látom, hogy valami nem jó, vagy nem tetszik neki, akkor oda megyek, és addig próbálom nyüstölni, amíg tényleg megmondja. És Barna barátom
az először találkoztunk, és akkor hogy láttam, hogy húz a száját, mondd el nyugodtan, mert én is abból tudok építkezni. Bírom, hogyha valami nem jó, elbírja a hátam, sok mindent, és addig győzködtem, hogy elmondta, és tudtam alakítani én is rajta, és ő is meglepődött, hogy elfogadtam a tanácsát, és be is építettem. És azóta tök jobb vagyunk, tök sokat segítünk egymásnak, de ez kell, hogy őszinte legyen az ember, ha nem tetszik, azt is meg kell ugyanúgy mondani, mint ha minden jó. Persze, kölcsönös az egész. Végül, de a pályának a két pozitív az, hogy nagyon könnyen alakítható, tehát hogyha valami, esetleg a játékosok várnak valami változást, akkor az könnyen Bármikor elérhető. tudom csinálni, persze. Másik meg, hogy azt vettem még észre a pályán, hogy nagyon játékosbarát, tehát nagyon sokszínű lehet a játékmód is. A mesterlövészeknek, akár a speed softereseknek, nagyon sok embernek. Például, amit például nem láttatok, szerintem itt a domb is az a pályához tartozik. Csak főleg melegbe, az úgy nem jó annyit sétálni a nagy homokba. Mindegy, előtte van egy ilyen elalakú hídszerűség. Akkor is itt kint ültem, kávéztam, valami hiányzik, és ha lehullik a levél, akkor nagyon jobban lehet látni onnan a pályát. És igazából neki is álltam rögtön, délutánra kész volt, és nagyon élvezik. Alatta is tudsz menni rá, és a dombról rá tudsz menni, a másik oldalról is fel tudsz menni rá, és nem vesznek észre. Tehát, hogy olyan jó bennük, mint most a növényzet. Mesterlövésznek még nem jó, de nem sokára az is. Kettő dolgot hadd mondjak az előbb, amiről volt szó, hogy a visszajelzés mennyire fontos. Nagyon sokszor tapasztalom szervezőként, hogy a játékosok nem mondják el őszintén, hogyha problémájuk van, és konkrétan, hogy mi a probléma, azt meg végképp nem. Tehát, hogy így nem szeretnek erre kitérni, inkább azt mondják, köszi szépen a játékot, jó volt. Közben nem érezte jól magát valami miatt is. És ebbe partner kell, hogy legyen a szervező is, és a játékos is, hogy meg tudják beszélni, hogy mi az, amin kell javítani, mert ha nem tudják megbeszélni, azon nem tudnak javítani. Tehát akkor gyakorlatilag állandósulhat egy probléma, ha nem tudja meg a szervező, hogy a játékosnak mi a baja. A másik, ami pályaspecifikus és nagyon ritka, hogy általában ma úgy néz ki egy airsoft pálya, hogy bérlik az önkormányzattól, vagy honvédségtől, az mondjuk az ritka, vagy magánszemélytől a pályát. Egy nagyon értékes ingatlanról van szó, mert Magyarországon iszonyatosan fent vannak az ingatlan árak, egyébként máshol is, de teljesen mindegy, és ahhoz képest nagyon kevés pénzt hoz az airsoft játéknak a játszatása. Tehát egyáltalán nincsen párhuzamban, arányban, hogy mennyi pénzt tud hozni egy pálya, és mennyibe kerül a pálya. Ezért általában az szokott lenni, amikor kiveszi valaki bérbe a pályát, akkor minimális fenntartással tudja azt fenntartani, tehát nem tud annyi pénzt rászánni, amennyit kellene. Ezért a pálya nagyon ritkán tud úgy módosulni, ahogy az játékos barát legyen. És a harcosok erdejében azt láthatjuk, hogy ugye a tulaj kezében van a pálya, és ő az, aki fejleszti a pályát. Tehát, és megteheti. Nincsenek olyan óriási dolgok, hogy mondjuk fel kell újítani egy épületet. Vannak olyan helyek, olyan pályák, ahol már omlófélben van gyakorlatilag az épület, és nincsen pénz felújítani. Itt ilyen nincs. Ezért visszatérve az eredeti gondolathoz, itt azért jó, hogy itt folyamatosan tud fejlődni a pálya, mert minden egy kézben van. És máshol meg ugye van egy fenntartó, a fenntartótól bérli a szervező, és sokkal nehezebb ennek a kivitelezése. Na mindegy, szóval kommunikálni kell mindenképpen a játékosnak a szervezővel, hogy hol érdemes és miben változtatni. És ha jó a szervező, akkor szerintem fog is változtatni. Hát igazából szerintem a játékosok nagy része azért nem meri ezeket így mondani a szervezőknek, mert lehet, hogy van egy ilyen hozzáállásuk az egészhez, hogy most csak miattam ne. Miközben... De benne van, tehát a szervező meg csak miattad szervez játékot. Tehát, igen, csak nyilván azt meggondolja az ember, hogy mondanak neki, egy játékos mond valamit, akkor nem rögtön az van, hogy amit ő mondott, hanem azt azért végig gondolja az ember, akár bármelyik fedezék, hogy nem jó vagy nem, meghallgat más véleményt, végignézi, végig gondolja az egészet, nem az, hogy hopp, beleugrunk. Például amit a hátsó hákhoz a fekete
eszembe nem jutott volna, hogy tényleg hülye voltam, hogy elő van a bejárata. Tehát hogy az úgy vicces. És mondták, és utána kezdtem meg gondolkozni, hogy bakker tényleg jobb lenne, hogyha tehát hátulról lenne, és meg is lett csinálva, és sokkal élvezhetőbb az egész történet. Szerintem merni kell szólni, Abszolút. mert nyilván nem mindegy, hogy milyen stílusban, meg hogy, Hát igen. de szerintem mindenféleképpen érdemes szólni, aztán, hogy az már a szervezőre, illetve a pálya tulajára van bízva, hogy azt tényleg megfogadja, vagy nem. Tehát Hát a nyitottság. Igazából. De Igen, nyitni mindkettő kell félnek abszolút működnie kell. Hogyha valamit el akarnak érni. Igen, meg mindenki azt mondja egyébként, hogy főleg akik az a szűkebb réteg, aki mindig jön játszani, hogy az a szeret, mert ilyen családbarát, vagy ilyen baráti az egész. Nyilván a kis létszámnál is, de például a nagyobb játékon, Mad Max-en, ahol sokan voltak, ott sem volt semmi probléma, mindenki tök jól érezte magát. Tehát úgy gondolom, hogy akkor sem ment el senki úgy, hogy rosszá ízzel. hát ez a lényeg. Van hintánk, mászókánk, trambulin. Lehet nörfezni is itt, most úgy... Igen, délután a gyerek szőnap lesz, úgyhogy Gondolkoztam azért, hogy a trambulinba bemegyek, ugrálok egy-kettőt. nyugodtan menjél, kibír tényleg. Csak az egyik amikor tűzijátékoztunk, akkor kiégettük az oldalt. De igen, délután Nerf party lesz majd. Te tartotok privát játékot is, így van? Igen. Szőnap, legénybúcsú, lánybúcsú, mindenféle gyerekeknek van egy jó ismerősöm, ő lézertekkeket tud hozni, tehát nagyon komolyakat, nagyon jókat. Ez a hungrocál fejű nyilakat, vagy íjakat, Igen, az is igen. tök buli, imádják a gyerekek. Meg igen, van egy csomó nőrfegyver, és akkor ugyanúgy nagyon élvezik a gyerekek, ugyanúgy le van vezényelve az egész. Tehát 2-3 ember segíti az egészet, karszalagot kapnak, csapatosztás, meg majd mit kell csinálni, és nyilván nem az történik, de imádják. Imádják. Hallották szülők, úgyhogy hozhatják nyugodtan a gyerekeket is. Így van. Szuper, esetleg neked van-e kérdésed? Erre nem készültél? Már most Nincs kérdés. mikor fogok én ma játszani? Fogsz ma játszani? Mindig beszoktál állni játszani. Igen, az a poén, hogy viccen kívül, tegnap is azért voltunk játékot szervezni, amit mondtam. A legvégén inkább azt mondtam, hogy ketten a Gabi barátommal kiállunk mindenki ellen a legvégén, és ott úgy is elfogy az összes lőszer. Mindenki nagyon örült. Igazából csak azért mondtam, hogy játszok egyet, mert hogy nem volt még olyan játék a harcosok erdejében, hogy ne játszottam volna. Ha csak 10 percet, de akkor is. Úgyhogy igen, ez ma is biztos, hogy így lesz. Ja, most fogságba tartuk. Nem, amúgy is most még hoznak ki egy pár dolgot. Túsz. Ennyi, igen. Bóc úr is fog ma játszani. Én bizony, most először, ugye, amit mondtam, most először vagyok itt, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit nyújt a pálya. Amikor megérkeztem, hogy visszakaptam így az első napjaimat, amikor még nem sok pályát fedeztem fel, és körülbelül, hogy mennyi minden felfedezni való, úgyhogy nagyon várom már. Gondolom a dzsungel hákúnál ott nem voltatok, ott a hacienda mögé nem mentetek már. Nem mentünk. Nem, mondom, még nem. Ott eddig még nem is volt nagyon játék, talán kétszer volt éjszakai. Az ilyen nagyon-nagyon sűrű növényzet. Nincsenek fedezékek, csak keskeny utak vannak csinálva. Inkább azt mondom, hogy vicces éjszaka. Vicces? Igen. Nem játszottunk sokan, talán 8-an, vagy nem is tudom, lementünk, és azt hittem, hogy két srác, az fönt a haciendáról lövöldözik, és mondom, hogy miért nem jöttök be, hát itt van a játék. Biztos ők nem jönnek be ide. Meg jó, hogy eljöttek. Nagyon volt egy sztori is, még úgy volt, hogy percenként jönnek be az emberek, és utolsó kiabál. Bementem először, és akkor elbújtam. Hallom valami csörtet mellettem. Gabi, te vagy? Gabi, te vagy? És mondom, Gabi, ne izzél már! Csak felugrott valami, és elszakadt. És akkor mondtam, hogy ez nem a Gabi volt. Na, akkor én is kijöttem egy picit, elsziktam kint egy cigit. Nem tudom mi volt, de nagyon megértem. Gabi volt, teli volt, és vérfarkassá változott. Tegnap, például amikor kihoztuk a cuccokat este, pont a WC-vel szemben van fölrakva egy halálfej, ami rá van kötve erre a mozgásérzékelésre. Gabi elment WC-re, jön ki, öltözik, úgy elkezdett kiabálni, jövök, mondom, mi baj van? Azt mondja, én nem szoktam megérni semmit, de gombolom be a gatyámat, és rám világított a fej 2 méterre. Azt mondja, úgy megijedtem.
Nem tudom, kire érde meg, WC-n elkezdik bámulni. Igen, itt a Harcosok Erdeje pályán a WC az bent van a pályán. Ingame lehet WC-zni. Ez direkt van így. Legalább realisztikus. Igen. Háborúban is kimész a fűre, aztán intézed a dolgodat. Ennyi. Ha hallasz valamit, akkor meg letört gatyával elfutsz. Jó, mert ha megnézitek, egy csomó BB van ott a WC körül, meg petárdarabok, meg ilyen hasonlók. Fú, minden keresztül az a WC. Nem a WC az emberek? Mindig azt hiszem, hogy nem megy és segítenek, és akkor tudom, egy ekkor petárdot dobsz mellé, vagy valami, akkor legalább gyorsan végez. Még kérdezte az egyik játékos, hogy valahol van-e mosdó. Nem tudtam eldönteni, hogy azt tudom neki ajánlani, vagy nem. Abszolút, egyébként. Most direkt csak azért néztem be reggel, hogy van bent papír, meg hogy hívják. Az a baj, hogy van bent pókháló, és ahhoz nem nyúlok. Azt. Érdekes, hogy nem. Én addig játszok itt kint, vagy addig dolgozok kint, például viccen kívül, én meglátok egy ekkora pókont, én pakolok és megyek haza. Abszolút megértem. Abszolút megértem. Tök mindegy mekkora, és múltkor az a paintballosok használják azt a nem tudom milyen maszkot. Dájmaszk, igen. Igen. Be voltam feküdve ott a vár előtt, és ez csak így belül jött le, így leereszkedett a pók. Annyit is bírtam csinálni, hogy semmi. Szia! Itt van a kedves feleségem, Hello. Hello. akinek nagyon sok mindent köszönhetek, meg annál is sokkal többet. Mindjárt kiveszem. Szóval ott feküdtem szerintem ilyen, nem akarok az 5 percig biztos. És csak így. És akkor bírtam felállni, amikor viccen kívül, én nem tudom, hogy tud kívbe mászkálni, de hogy kívül jött utána már. Na akkor ledobtam és elszaladtam. És így lettél Spider-Man. Hát de nagyon rossz. Most érzem már, hogy kezd mindenhol üzélni. És ilyenkor elkezdem nézni, és nyilván erdőben vagy, tehát bárhol nézel, találsz pókot. Még teljesen megéltem, az arachnofóbia kegyetlen, de most csak szimplán belegondolom, az evolúció miért rakott egy olyan állatot, aminek 8 szeme van, 8 lába, mérgező és pókháló. Tehát gusztustalan. De hogy, és mindenki rög, hogy félek, nem félek tőle, hanem egyszerűen annyira írtózok, hogy én képes vagyok állni 10 percig egy helybe, így itt van kedves párom, és megmondja, hogy a konyhában gyakora pók szalad, és vége. Na ez érdekes. Nagyon rossz. Én volt, hogy beleugrottam a 7-8 fokos vízbe is. Mondta a haverom, hogy hú, mekkora pók van a hátadon. Odafordulok, másik mondom, szedd le. Ez már akkor, hogy ehhez ő sem nyúl hozzá. Ruhás, bele. Mikor repültem bele, akkor már kiabálták, hogy ne, mert nem volt semmi rajtam, de... Javaslok egy játékmódot, legyen a Harcosok Erdejében pókvadászat, ingyenes játék, Lángszóróval. és akkor meg pókmentessé teszik a területet. Jó. Mondjuk nálunk egyszer a kádban, bocsánat, nálunk egyszer a kádban volt kaszáspók, tehát én meg attól is kövök. Azt mondják, hogy ez nem tud neked ártani, ez nem harap, tök mindegy, Teljesen létezik. mindegy, ennyi, ott van És amióta láttam egyszer a kádban, én minden este megvizsgáltam, hogy nincs a pók a kádban. Mondom, hogy nem ülök be úgy a kádban, hogy ott bámul engem 8 lábú. Kegyetlenek. Jaj. Nem jó. Szerintem váltsunk témát Igen, a pókat. abszolút, mert most már tényleg ilyenkor jön ez a tényleg, hogy hú. Akartunk még beszélni a időjárásról, nem? Jó, beszéljünk az időjárásról. Mindig kegyes. 17-18 kellemes fok van, holnap pedig esős idő várható, reméljük. Dehogy is, nem vár. Nem. Szóval az a problémám, elmondom nektek, az a legnagyobb problémám, hogy ha hallgatják, én nem szoktam, de ha figyelsz az időjárás jelentés, a meteorológusok mit mondanak, Nem szabad nézni. már nincs olyan, hogy záporzivatar, nem, egész országban vörös riasztás, meg olyan eső esik holnap, hogyha nem tudsz úszni, ki sem menj a lakásból, szóval mindig túlzásba viszik, valószínűleg azért, mert az embereknek az inger küszöbe nagyon magas. És nagyot akarnak mondani, hogy figyeljenek rájuk az emberek, és általában a fele sem igaz. És akkor nagyon visszafogottan fogalmaztam, és az a jelenség szokott előfordulni mostanában, hát néhány éve,
az Airsoft-os közösség, vagy megnézik a hét elején, hogy milyen időjárás lesz a hétvége fele, látják, hogy hú, hát itt ilyen borzalmas idő lesz, meg nem érdemes otthonról kimozdulni, ezért nem jelentkeznek fel játékra, és ezért nem jönnek el játékra. Eljön a szombat, vagy eljön a vasárnap, és gyönyörű idő van. Vagy ilyen is előfordul, és általában, hogyha esik az eső, akkor általában úgy szokott lenni, hogy reggel esik, de a délelőtt folyamán már nem esik. Nyilván ez a legtöbb esetben van így, és van olyan, hogy végesik az eső, vagy hogy jön egy vihar, de általában nem ez a tapasztalat. Tehát én most már 9 vagy 10 éve szervezek játékot, nagyon kevés olyan játék volt, amit elmosott az eső. Volt ilyen, de nagyon kevés. És akkor még annyit még mondanék hozzá, aztán majd ti is nyugodtan reflektáltok erre, hogy körülbelül 2-3 éve tapasztaljuk azt, azok a játékosok, akik ki szoktak menni az eső ellenére is játszani, mert akkor általában az odaszánt emberek jönnek el, és akkor nagyon minőségi a játék, hogy már ők sem akarnak annyira kijönni, mert hogy kevés játékos jön el. De nagyon sok rutinróka van, aki már régóta benne van az Airsoft világában, akik elmondhatják, hogy az egyik legjobb játékok egy esős játék volt. Mit akarok ezzel megosztani veletek? Hát mi az én tapasztalatom? Hát az egyrészt az, hogy nyugodtan gyere el a játékra. Gyere ki, kapunyítása 8-ra, és akkor vársz 9-ig, fél 10-ig, megnézed, hogy alakul az idő, és hogyha tudom, hogy erre is akkor oda kell számolni az idődet, de utána látni fogod, hogy éppen milyen jó, hogy eljöttél, mert elállt az eső, és fogsz tudni egy nagyon jót játszani. Én ezt tudom neked javasolni, hogy ne higgy, tehát először is ténylegesen ne higgy, hogy milyen időjárást jósolnak, mert benne van a nevében, és időjós. Nagyon sokat tévednek, de úgy tévednek, hogy sokszor azt se tudják megmondani, hogy most milyen idő van, azt se tudják sokszor. Igen. Ez a tapasztalatom, és nagyon ártalmas tud lenni a munkájuk, úgyhogy nekem ez a tapasztalatom. Ja, mondjuk a jósokban egy közös van, hogy szeretnek kitalálni dolgokat, úgyhogy... Igen. Adtok nekem egy percet, hogy beszéljek azt. Persze. A jósról jut eszembe egyébként. Szerinted a jóshoz be kell jelentkezni, hogy tudja, hogy megyek? Azt fogja mondani, hogy tudtam, hogy jössz, de a nevedet még nem tudja. Hát az időjárás kapcsán nekem is voltak csomó olyan játék, ahol láttam, én ugye cukorban vagyok, tehát én úgy is szoktam mondani, hogy allergiás vagyok az esőre, mert nem szeretem, elázok, leizzadok benne. Multikemben vagy, az el is olvad, ha az esőre. Úgy bizony. Bocsánat, elnézést. És igaz, eszközeimet is féltem. Tehát nekem azt szoktam mondani, hogy az úgy sem fog elázni, nem lesz semmi baja. De én attól még féltem. És sokszor volt olyan, hogy játék, teszem azt egy komban szombatnál, nagyon szeretem azt a pályát, de így néztem, hogy borús az idő, esőt jósolnak, visszafeküdtem, azt reggel 10-re arra kettem, hogy süt a nap. Tehát így... Ez nagyon sokszor van. Az a tapasztalat, hogy eligazításra el is szokott állni az eső. Nyilván van olyan pálya, amely úgy el tud ázni reggelre, hogy azon kellemetlen játszani, de a legtöbb pálya nem ilyen. Tehát a legtöbb pályára ez nem jellemző. Szerencsére, meg a legtöbb pályán van épület, ami jó alternatíva. Alaki Magyarul is esett ugye egész nap az eső, inkább változó volt, de cseprelni mindig cseperje. Úgyhogy megoldottuk, kevés létszámban voltunk, és megoldottuk egy épületes harccal. És így is élvezték a játékosok. Nagyon jó volt. Hát ahol meg több épület van, ott még úgy is megoldható, hogy tényleg esik. Mert akkor épületek között minimális az, de bejutni az épületbe, vagy épületből kirontani ki kell, és akkor gyakorlatilag nem annyira befolyásol az eső. Én nekem az életem egyik legjobb játéka, ami a legnagyobb élmény volt, az mondjuk hóba volt, tehát hogy nagyon hullott a hó, de az elképesztő volt. Tehát az egyrészt gyönyörű is, másrészt meg hatalmas élmény. Úgyhogy bízom benne, hogy az idén is lesz hó, és akkor szűzhóban játszani, ez szenzációs. Imádom, annyira jó. Tehát olyan atmoszférát tud teremteni a havas pálya. Hangulat. Nagyon különleges. Én is nagyon szeretem. Csak ritkán van, ugye már. Te szoktál, nem emlékszek, hogy te tényleg jársz játszani? Ritkán, de hogyha van hó, akkor örömmel kimegyek. Csak eddig azért nem sem jártam sokat, mert nem volt téli felszerelésem hozzá. Hát de mi nem kell szánkó vagy sílét? Szabadon foglak, hó miatt.
Beülsz, vagy nem ülsz be? Mert akkor meg is állítod. Ja? Beledumálni. Ja, ne, nyugodtan, most ezt hagyjuk így benne? Mit? Hát kivágod, nem? Biztos, lehet, hogy meglátjuk. így marad. Ennek kemény, de Ez a figyelj. meglepetés ereje. Az a tapasztalat egyébként, hogy télen, ha nincsen nagyon-nagyon nagy mínusz, akkor azért szoktak sokan játszani. Ha nagy mínusz van, akkor kevesebben, nyilvánvaló. Tehát Hát én fázós vagyok, én nagyon nem szeretem a hideget, viszont itt is a legnagyobb probléma, hogy a pára. Tehát könnyebben bepárásodik az ember télen. Figyelj, ha ide jössz, biztos, hogy kapsz meleg teát. Tutiled. hát azt nálam is szoktam. Akkor De itt van meleg szendvics, ez nálam nincs. Ja, visszatérve pro-kontra. az időjárásra, ennek kopogjon még egyszer, hogy eddig nem volt itt olyan játék, ami azért hagytuk abba, hogy mert az eső miatt. Hát nekem sem volt, hogy el se kezdtük, de... De tényleg úgy, hogy Bocsánat, elnézést. most volt nemrég 2 hete egy privát játék, reggel 5 órakor is néztem az időjárást, és pont azt mondták először, hogy 3-ig nem lesz eső. Egy óra múlva már azt mondták, egész nap fog esni, 3-3-kor kezdett esni az eső, de akkor már mindenki épp megebédelt, és már pakoltak össze. Tehát, hogy eddig mindig úgy megúsztuk, hogy nagyon jó. Én is el tudom ezt mondani, hogy a legtöbb esetben megússzuk. Tehát, ha elsőt mondanak, akkor kevesebben szoktak jönni, de általában nem szenvedünk az esőtől, hanem inkább attól, hogy ugye sokan nem akarnak, nem mernek jönni. Ha pedig esik, akkor meg úszunk. Így Jó, van. a homok itt nagyon felszívja, itt nem veszed észre homokon. Az erdőben meg azért nyilván lombos, anyánk nem ászol. Viszont ha tél van és hó van, akkor mindenkinek ajánlom, hogy jöjjön ki, akinek van gyereke. Ez a domb ez nagyon fajn, és nagyon jókat lehet csúszdázni róla. Nem egy mátra, nyilván, meg az én gyerekeim imádják. Tehát ha voltatok ott fönt, nem voltál biztos? De hát arról jöttünk fel, tehát ott onnan jöttünk. Nem onnan jöttetek, jöttünk. Jó, van, nem bocsánat. voltatok. 3 oldalról lehet lejönni, vagy felmenni. Fárasztó. De a gyerekek imádják, tökre lehet szánkolni. Tavaly volt hó, A kettőt lehetne kombinálni, hogy éppen tehát replikával csúszni, és akkor úgy lőni, mindegy nem. bármit ki lehet itt találni. Már forog az agyamba, hogy Helyes. Következők lesznek a rénszarvasok. Szerintem akkor érdemes lenne egy sífelvonót, mondtad, hogy fárasztó. Januárra legyen meg. Azt szerintem Szabos összedobja egy hét alatt. Figyelj, van egyébként, bent van a drótkötés a táróba, meg vannak a vasak. Csak nem tudom, hogy mennyire lehet azt úgy megcsinálni, hogy tényleg működjön, hogy be lehessen csúszni a hordók közé. De azért az ötlet ott van. Hát azért ott van. Nem, ott nagyon nagyot lehet zakózni, ne csinálj ilyet. Nyilván azért kell úgy megcsinálni, hogy ne az legyen, hogy fölülsz rá, és akkor egy másodperc alatt a hordóknál, hanem hogy tényleg ilyen nagyon-nagyon-nagyon lassan és nem magasról. Biztos meg lesz csinálva, az nem biztos, hogy publikus is lesz, és lehet majd használni, de kipróbálásnál kiderül. Az nagyon hajmeresztő. Minden megvan hozzá most már, úgyhogy Most is van a pályán egy fa, amire ugye fel lehet félig meddig mászni létrán, biztonságosan. Utána meg titkos módon másképp oda föl, de azt nem is szoktuk mondani. nem, hogy oda senki nem is mehet föl, ott nem. eddig talán 2-3 ember volt, de nem. Elég is. Mind a nincs is kettő ott Maugli volt, vagy körülbelül. Tarzan. Az aksi sincs ott, úgyhogy most nem is lehet direkt ezért. Igen, azért mindenki törekszik arra, hogy mindenki egészségesen menjen haza, ez nálunk ugye nullás szabály, és ez egy rettenetesen fontos szabály. Ja, ha megnézed például főbb útvonalak, amik vannak a hákuk felé, vagy így, nagyon kevés tuskó van például már. Most nem játékosokról beszélünk. Abszolút nem. Sem. Tehát rengeteg tuskó ki lett szedve. Tehát, hogy nem tudom, úristen. Vannak videók is róla, hogy mikor básolj tuskót, és akkor szerintem a 50 darab láncfűrésznek a lánca, az már rég túl vagyok rajta. És mikor kiszedtél egyet, és tökre örülsz, és akkor ez még ott van 12 ezen az úton, az tök jó. Az
Gáz, az kemény. Jó. Testmozgás. Rengeteg munka van ebbe a pályában, de ez látszik is amúgy. Így bizony, nagyon is látszik. Most egyébként tök jó, mert ebbe az évben hogy nem kell annyit fűkaszálni. Ez nagyon vicces, mert tavaly viszont, komolyan mondom, hogy minden héten. A parkolót, az egész pályát. Most a szárazság miatt? Szerintem igen. Mert most, ha benézel most elkezdett zöldni az eső miatt, meg ugyan hogy hívják, de sehol nincs zöld bent a pályán, a levelek alatt, vagy a fák alatt. A múltkor olyan szárazság volt, ott a Szabolcs, hogy ne nagyon pirotechnikázunk, mert múltkor felgyújtották a pályát egy kicsit. Én voltam. Ja, Mondom, nem baj, tehát én majd megoldom, én majd pirotechnikát, dobok ilyen kis pirotechnikát. De úgy csináltam, hogy így a homokra esen, hogy véletlenül se az ajnövényzetbe. Igen, nem, csak ott pont volt egy kiszáradt fűcsomó, úgyhogy 0 másodperc alatt lett tűz, és akkor eljátszottam a tűztáncot, és akkor még mindig nagyon okos voltam, és még aznap még 2-szer játszottam el, és utána úgy döntöttem, hogy na jó, hát ez hülyeség. És jobban vagy bal lábbal táncoltál? Mind a két én, lábbal. és én füsttel tudtam ezt megcsinálni. Nem bírtam bedobni a várba, visszapattant, és szerintem a másodperc töredék alatt lett először egy ekkora tűz, és mire odaléptem egy méter, ott már ekkora volt. Igen, a szárazságban erre nagyon oda kell figyelni, mert esik az eső. Bocsánat. Nem bírod a stresszt kezelni rendesen. Szóval, tehát, hogy amikor rádobod a gránátot, pirotechnikai gránátot, vagy füstöt, mindig kontrollál. Tehát, ha nem betonra dobod, vagy olyan helyre, ahol biztos nem tud felgyulladni a környezet, akkor legyen kontroll végig. Tehát ne az legyen, hogy dobsz egy füstöt és elfutsz onnan, hanem tényleg ez legyen meg. Nekünk volt olyan Szentendrén, hogy indítottunk egy rakétát csőből, és a rakéta gyári hibás volt, és nem ment fel, hanem úgy leesett. És akkor valaki mondta, hogy ég az ajnövényzet, vagy ég a fű. Mondom, aha. Oda néztem, és már abban a pillanatban, nem tudom mennyien rohantunk oda, alig bírtuk eloltani. De én nagyon-nagyon-nagyon megijedtem akkor, úgyhogy ez tényleg nem vicc. És azért nagyon kár lenne, hogyha bármilyen airsoft pálya leégne. Mert utána, amikor ott az lángra kap, onnantól kezdve az már csak ott az ember néző. Igen, inkább meg kell kérdezni aki a pályatulajdonost vagy a szervezőt. Azt mit minden lehet, esetben mit meg nem kell lehet. kérdezni. Mindig be kell mutatni. Ne legyen baleset. Igen, egy kis viszkit úgy hallom, így. Van. Jég is hozzá, csak mondom. Itt nincs. Nem. Szuper, ha van kérdésetek, vagy ötletetek, akkor írjátok meg kommentben, és meg igyekszünk rá válaszolni is. Úgyhogy köszönjük, hogy velünk tartottatok. Köszönjük Szabolcsnak, hogy velünk tartott, nagyon szépen Én köszönjük a köszönöm, válaszokat, hogy kérdéseket. itt vagytok, és a lehetőséget is. Szépen, Köszönjük szépen, sziasztok! legközelebb találkoztok.